Jó. Csináltuk Márta Imrét, szegény, szerintem nevetséges cikkek voltak. Mennyi időt töltöttetek így egy-egy emberrel, hogy... Sokat. Tehát Márta Imrét szerintem egy hónapig paparazziztuk minden nap. Tehát ez azt jelenti, hogy mit tudom én... És ez kiszúrta, mint a karácsony, vagy nem? Ja, karácsony csak nyilvános helyen paparazziztuk, mikor elment valahova. Tehát, hogy ő könnyebben kiszúrt minket, az Imre sose szúrt ki minket. Szerintem aztán egyszer nyilatkozott a HVG-nek erről, hogy őt titkosszolgák figyelték meg, és titkosszolgálati módszerekkel paparazzizták. Hát, ez voltatok ti. Ezek voltunk mi, hát nem. És akkor tehát így van a Márta Imre utcája, és itt van egy kereszteződés, és itt van egy erdős terület. És az én nagy ötletem volt, hogyha ebbe az erdős területbe itt sátrat verünk, és onnan paparazzizunk, akkor ő ugye itt szembe fog jönni az autójával, és remekül rálátunk a kapujára, rálátunk, hogyha jön az autójával, és akkor remekül le tudjuk fotózni a 10 millió forintos Bentleyjét. Hát ugye ezt fotóztuk le többször. És ezért egy hónapig minden áldott nap, reggeltől estig megfigyeltétek. Nice.